Sziasztok, köszöntök mindenkit, ez itt a Humor Percek 8. része, és akkor visszatértek a székelyviccek. Részben 10 székelyviccet hallhattok, jó szórakozást kívánok mindenkinek! Két koma beszélget a kocsmában. Komám, aztán tegnap este mindent kitaláltam, jól megmondtam az asszonynak. S hát mit írtél el? Az ajtót nagy nehezen. A székely alkuszik egy lóra. No és aztán jó futóje? Ez 10 kilométer fut megállás nélkül. Az nem jó. Aztán miért nem? Mert én innen 6 kilométerre lakom, azt 4 kilométert mindig gyalogoljak vissza. Józsibá beront a kocsmába és elkiáltja magát. Nekem egy dupla viszkit és mindenkinek egy italt. Tudja mit, Csapos? Töltsön magának is. A Csapos mindenkinek kiviszi az italt, aztán felhömpinti a sajátját. Később Józsibá bejelenti, még egy körre mindenki a vendége, és töltsön magának is. Elnézést, uram, mondja a Csapos, de nem gondolja, hogy előbb ki kellene fizetni az előző kört? Az lehetetlen, feleli Józsibá. Egy vasam sincs. A Csapos kidobja. Józsibá másnap újra megjelenik a bárban. Egy viszkit nekem és mindenkinek egy italt. A Csapos elképelt Józsibá arcatlanságán, és azt kérdi, gondolom nekem is felajánlja, hogy töltsek magamnak? Eszem ágába sincs, mordul rá Józsibá. Maga nagyon undok, ha iszik. És akkor halljuk, hogy is néz ki a székely ragozás. A székely feleség mondja az urának, te Márton, azt beszélik a szomszédjúl is terhes, ő dolga, de azt mondják tőled, én dolgom, de azt is mondják, hogy összeköltöztök, mi dolgunk, tehát akkor velem most mi lesz? Te dolgod? Pista bácsi, árulja már el, hogy tett szert ekkora vagyonra? Hát fiam, zsidókat bújtatok a pincémbe, ők meg fizetnek érte. De hisz a háború már 60 éve véget ért. Tudom én, de ők szerencsére nem tudják. Az öreg székely bemegy a kocsmába és kér egy felest. Egy pár fiatal ott vidámkodik, majd összesúgnak, hogy hogyan toljanak ki az öreggel. Szépen kivárják, és egy alkalmas pillanatban bedobnak egy viagrát a pálinkájába. Az öreg komótosan felhajtja, kis idő múltával kimegy a WC-re. Ahogy jön vissza, látják, hogy össze-vissza van vizelve a nadrágja. Kérdezik tőle, mi történt magával, bátyám? Kimentem, elővettem, hát láttam, hogy nem az enyém, és visszatettem. Egy városi diák bosszantani akarja Áron bácsit. Bátyám uram, a maga fülei napról napra hosszabbak lesznek. Hát, bizony fiam, kettőnkből ki is telnék egy szamár. A székely elmegy a komályához pálinkát kóstolgatni, de kicsit túlzásba viszik, és teljesen elázva tér haza. A felesége irtózatos veszekedést csap, és szörnyű büntetést helyez kilátásba. Másnap délfelé a koma meglátogatja a székelyt, és döbbenten látja, hogy az asszony dúlva, fúlva ruhát tereget az udvaron, barátja pedig elégedett képpel fél lábon áll a konyha sarkában. A koma rárival, a bolond vagy, mit vigyorogsz? Tán jól esik, hogy így csúffá tett az asszony. A székely somolyog. Meg nem mondja az asszonynak, de reggel óta kétszer is lábat cseréltem. Két székely atyafi nézelődik a brassói fekete templom körül. Csodálják az öreg építményt, megnézik a Honterus szobrot, majd távolról nézik a tömött tornyot, melynek ablakain hát jól látszik a nagy harang. Mondja bátyám, szól a fiatalabbik maga szerint, hogyan kerülhetett ez a hatalmas harang a toronyba? Hát hogyan másképp, mint Csengetyi korába.
Két székely kaszál. Áronbá belevág egy darázsfészekbe, és néhány másodperc múlva eszeveszetten rohan. Csípnek! Üvölti. Estván komályan leül egy kőre. Mutasd meg, melyik volt, mert levágom. Ha tetszett a Humorpercek 8. része, akkor lájkolt, oszd meg ismerőseiddel, valamint iratkozz fel a Gyergyói Székely Rádió csatornájára, hiszen minden szerdán új résszel jelentkezek. És ha nem hallottad valamelyik részt, akkor hagyd végig a lejátszási listát, mert automatikusan átvált a következő részre. A viszonthallásra!